Suzuki közel 20 éve döntött úgy, hogy belép abba a legnépszerűbb kategóriába, ami akkor még nem a legnépszerűbb volt a Tour Enduro-kéba, és akkor hozták ki először a DL1000 modellt. A féktárcsája 322 mm át. Ez egy 2005-ös modell, és az ilyen gépekre mondják azt, hogy gondos gazdája van, mert nagyon sokan keverik a gondos gazdaságot azzal, hogy lemossák otthon, meg lepucolják a bogarakat, és mindig csili-vili a tank, stb. De ennek a motornak a gazdája kijavította azokat az apróbb gyári hibákat, mint például teljesen jellemző, de nem csak a Suzuki-kra, általában egyébként a motorokra, hogy nagyon gyenge rajta a kuplunkosár. Én nekem a Suzuki-imba általában 1000-1500 km-t elkezdett szólni és zörögni. Hallod azt, amikor állóhelyben megy a motor, és valami kis zörej jön a motorblokkból a kuplungrész felől, az általában az, hogy a kuplunkosár kikopik tök hamar, mert egyszerűen gagyi anyagokból csinálják. De ennek a motornak a gazdája, mivel ez a szakmája, nem árult el gondolom valami maró eszterga, stb. Valami fém megmunkálással foglalkozhat, ő gyártott bele saját magának egy olyat, ami strapabíró és csendes. De nem merült ki ebbe egyébként a gondos gazdaság szerepe, ugyanis belövette a Csundelik Csabival prop-tech.hu, én is ott csináltattam mindig a Suzuki-imat, ugyanis hogyha valaki akar egy jól hangzó, kipufogó dobot, mert akar egy bármilyen V2, sor 2, sor 3, sor 4, bármilyen építési motorjára, a gyári kipufogó után lecseréled egy hangosabbra, akkor illik igazából hozzá optimalizálni az üzemanyag levegő keveréket, és minél nagyobb a köbcentő, annál inkább. Ugye mi most egy 1000-es motorról, a V2-ről beszélünk, és ahhoz képest, hogy ez a motor 16 éves, gyakorlatilag ezeknek a fajta kis apró módosításoknak köszönhetően, hogy a kipufogó légszűrő cseréjével együtt megtörtént egy ilyen elektronikai optimalizálása a gépnek, ezért nagyon-nagyon barátságos a teljesítmény leadása, nincs benne lyuk. Igaz, hogy nem szereti az alacsony fordulószám tartományt, de nyilván ebből nem lehet azért egy gyári motorból egy mindenféle jó dolog tulajdonsággal rendelkező motor csinálni. Ettől függetlenül az alapgyári tulajdonságok azok megmaradnak a nagyobbak, hogy a 3500-as fordulat alatt nem lehet használni a motort, mert zakatol, ugrál, úgyhogy mindig figyelni kell arra, visszaváltogatsz egy-kettőt, hogy 4000 fölött legyen a fordulat, és akkor nagyon kis simulékonyan megy. Annak köszönhetően, hogy a Csunderlik belőtte az elektronikáját, és optimalizálva lett azért a 500-as fordulatonként belőve azt, hogy mennyi oxigént és mennyi üzemanyagot kapjon, ezért nem rángat kanyarba. Egy nagy köbcentis V2-ről beszélünk, és általában bemész egy ilyen motorral egy kanyarba, akkor előfordult, hogy utazol stabil gázzal, tartod a gázt, és egy-két motor a gyári beállításon azért nem a lehető legjobban állítják be gyárilag, mert valami tűréshatár alapján belővik, aztán lesz, amilyen lesz, és előfordulhat, hogy ezek a nagy V2-es ezresek ezek kicsit zakatolnak. Tartod a gáz kanyarba, és nem ad egy gázt, és egy kicsit ugrál a motor. De ezt egy apró finom hangolással meg lehet úgy oldani, hogy eltűnik belőle ez a fajta zavaró rángatás, ami nagyon fontos azért, mert a figyelmedet nem vonja el kanyarba a motornak a kezelés, hogy már megint zakatol egy kicsit a motor, és elkezd billegni, meg lekúszni az ívről, hanem amiatt, hogy behangoltatod, optimális, nagyon finom, nagyon precíz lesz a gázadagolhatóság, vagy precízebb, mint a gyári korában, és onnantól kezdve nem vonja el a figyelmedet kanyarba, élmény dúsabb lesz vele az utazás. Jó sokat eladtak ebből a DL-ből egyébként, mert az a Suzukihoz képest, nem Suzukihoz képest, a Suzuki a többi motorhoz képest nem dolgozik magas árakkal, és ezért népszerű nálunk a Suzuki márka. Nem mondanám, hogy szépségverseny nyerne egyébként a Tour Enduro között, még a 15 évvel ezelőtti Tour Enduro között se, mert olyan elég böszme bunkó pofája van szerintem. Igazából sok modell újításon esett már át a gép, és most már nagyon pofás, tehát az rákapott a Suzuki is arra, hogy jó designereket alkalmaznak, és szép motorokat gyártottak. Hát itt még ilyen lett, amilyen lett forma. Nem bízták a véletlenre ennek a V-Stromnak a tartóságát, ugye általában ezeknek a Tour Enduroknak az a lényege, hogy kimenjenek a világból sok-sok 10 000 kilométeren keresztül, mert olyan emberek veszik, akik más nem csak mint csapatják itt körbe-körbe a földgolyón. A TL1000R-nek, vagy TL1000S-nek, tehát a TL1000-nek a blokkját használták fel, nagyon lebutították, 125 lóerő volt a 2000-es évek elején a Suzuki-nak az a V2-es sportmotorja, ezt meg letolták ilyen 100 alá 98 lóerő, nagyjából 100 Nm nyomatékkal, és érdekes a
gyorsan oldották meg akkor a váltó áttételezést, mert nem rövidítették hülyére, pont azért, hogy ha már megvan igazából a nyomaték, meg van benne egy 100 lóerő, nem kevés tömeghez, mert majdnem 240 kg, amikor föl van tankolva, meg folyadékok benne vannak, és akkor nincs rajta még a bőrön, meg ilyesmi, mert 80-ban megy egyes, vagy egyesbe egy 80-ban megy egyest, egyesbe egy 80-at, kettesbe 120-at, harmadik meg 180-at, tehát marhára megnyújtották, ahhoz képest, hogy 6 sebesség van benne, és gyárilag a végsebesség az 200 volt, tehát amikor a harmadikba elforgatod 180-ig, akkor van még 20 sebességfokozatod, hogy belerakd még a 4-5-6-ot, de a gazdája, ugye mondtam, hogy gondos gazda volt, meg kicsit szereti a sportosságot, kivetette belőle a végsebesség tiltást, és így most elmegy 200 fölé jóval. Nagyjából ezt a 4., 5., 6. sebességfokozatú gyorsulási, utazási intenzitást úgy kell elképzelni, hogy a 6. az már csak utazó. 5-be kihúzatod, mint az állat, és így 6-ba berakod, és az a és utazol marha sokáig. Majdnem 20 literes a tank, tehát látod, milyen böszme nagy a test, és ahhoz képest egyébként, hogy sokkal filigránabb gépek is 200-220 kilósok, a terméteit tekintve nem olyan sok az a 236 kiló igazából, de még egyszer visszatérve arra, hogy amikor 6-ba elkezded neki húzni, hogyha ezt te ésszel teszed, és nem rángatod a gázt, és nem tiltásba forgatod, akkor ez is ilyen 280-300 kilométert el lehet vele pötyögni egy tankkal. A túraendúróknál is elindult egy olyan irány már modernebb verzióknál, hogy csökkentik az ülésnek a méretét, stb. Ennél még a jó nagy seggű, divatos hátsó, meg első ülés van. Itt akár a kicsi gerez seggeddel is, amit egy fotelba ülnél gyakorlatilag. Nem is értem, hogy a design oltárán miért áldozzák fel ezt a fajta elég maximális kényelmet, amit a 15 évvel ezelőtti ilyen túraendúrók tudtak. Hát nézd meg, hogy milyen széles az ülés. Nem hiszem, hogy ezt hozzá kellett volna nyúlni. Persze mindig ugye csökkentik a súlyt, keskenyítik a faridomot, stb. Az szabják az ülésnek a méretét, de az már inkább a design, mint a felhasználhatóság. DL1000-nél ritka egyébként, hogy valaki ilyen recsegős, ropogós hangú motort csinál belőle. Hát a srác a sportos, tehát 2 Martin dob van rajta, belőve az elektronik, ugye azt már mondtam, és marha jó hangja van, nem egy ilyen szomszédbarát dolog. 20 évvel ezelőtt már, meg általában az ilyen túrajellegű nagy rugóutú motoroknál, nagy rugóttal rendelkező motoroknál azért a gyártók gondoltak arra, hogy valamikor egy személyen megy valaki, és ugye akkor még nem voltak elektromos futóművek, egy nyomsz 2 gombot, hogy beállítod, hogy 2 utas, vagy egy-két személy, meg 6 bőrön, meg stb. Akkor egyszerű tekerentyűvel oldották meg, de onnantól kezdve, hogy ezek a túraendúrók gyakorlatilag létrejöttek, már állítható volt a hátsó rugóstagnak a keménysége, hogyha megpakolod plusz 200 kilóval utassal, meg bőröndökkel hátul, akkor ne üljön meg a hátulja a motornak. És ami az előnye ezeknek a motoroknak, jó magas a súlypont, tehát aránylag kicsi felsőtest mozgatással marhára lehet döntögetni, bár igazából, ha megnézel egy túraendúróst, marha ritkán mozdulnak meg a motoron, mert beülnek a fotelba, és maga az egész rugózása olyan érzetet kelt még egy nagyon régi 16-18 éves túraendúrónak is, hogy a motor az nem akar alólat kimenni, az bátran dönthető. Hát ahhoz képest, hogy magasabb épített lábtartója van ezeknek a gépeknek, azért a tapasztalt túraendúrósok azok szikráztatják a lábtartót, ami nem biztos, hogy előny igazából, de egyébként maga a motornak a dönthetősége meg alapvetően abból fakad, hogy marha keskeny hátsó gumikat használnak ezeken a motorokon. Ezen is csak 150-es 1000 köbcenti V2, nagy felépítmény 240 kg és 150-es hátsó gumi. Ha valaki már egy kiöregedett Suzuki Naked-es vagy sportmotoros és fölül egy ilyen akár régebbi DR-re, azt a fajta Suzuki feelinget fogja kapni gázreakcióban, fékben, amit hozzászokott a Suzuki-nál, hogy nem kiérezett, kihegyezett a fék, tehát hozzányúlsz egy Suzuki fékhez, főleg egy régebbi modellnél, az ilyen 70%-os erősségű, ilyen tompa hatása van, határozottan fog, de erőteljesebben kell húzni ahhoz, hogy te azt mondod, hogy tudd azt, hogy mit fog teljesíteni a féked, az ilyen gázreakció, visszaváltás, az esküszöm gyakorlatilag ugyanazt a feelinget tették bele, mint a GSX-szerekbe, hogy az meg ilyen optimálisan jól működik. A Suzuki is belenyúlt abba a kalapba, hogy ez a csináljunk szándékosan valami szar megoldást, amit majd a tulajdonos az majd így, ha akarja, akkor azt jobbá tudja tenni. Hát nem értem, hogy egy ilyen motornál, ami túrára
terveznek meg, ott hogy lehet olyan szűkre rakni a visszapillantó tükröket, hogy a válladnak látod a kétharmadát, és a szabad felület az egyharmad, amit magad mögé látsz, de szerencsére léteznek olyan átalakító szettek, egy nagyon egyszerű kis megoldás, hogy 3 centit odébb tudod tenni a visszapillantó tükröt, és abban a pillanatban lesz tökéletes a hátrafele látás. Csak ezt mondja meg valaki, hogy ezt egyébként egy gyári mérnök ezt nem látja, vagy ugye Japánban olyan keskeny a derek, amit a Csoki Mikulásnak, érted, és egyszerűen ők belenéznek a tükörbe, hogy ide tennék föl, akkor is ellátnának saját maguk mögött, meg európaiak vagyunk, érted, tele jattal, ekkora vállal, és abban a pillanatban nem látunk hátra, de hát ott van egy apró megoldás, és abban a pillanatban komfortos, meg biztonságos lesz a gép. Ez a motor azoknak lesz jó választás, akik nem a kuriózumokat szeretik, mert hogy ilyen motorból rengeteg fog szembe jönni az utcán, az biztos, aminek az az előnye, hogy bármilyen problémája van, akkor biztos lehetsz benne, hogy az alkatrész utánpótlás adott, a szervizek értenek hozzá, mert rengeteg ilyen motort szervizelnek bármilyen problémával, és 15 év alatt már biztos, hogy minden előfordult vele, aminek elő kellett fordulni ahhoz, hogy kialakuljon a szerviz tapasztalat. Ennek megfelelő az ára se irdatlan, nagyjából a 2002-2005-ös verziók ilyen 1,5 millió forint körül mozognak, tehát hogyha elkezdesz ilyen motort kutatni, akkor óriási lesz a választék. Tehát ez a szerencse, hogy össze tudod hasonlítani majd, hogy milyen állapotú gépekbe futsz bele, és van miből mazsolázni. Ahogy a felépítmények a neve is mutatja, hogy enduro, de igazából ez ilyen light enduro, tehát hogyha elmész egy ilyen kavicsos útra, földes útra, erdőjárásra vele, az a nagyon-nagyon maximum, hogyha ilyen nagyon nagy saras dagasztásokra gondolsz, meg komoly fölfele-lefele menésekre, akkor nem lesz alkalmas. Még az ilyen lightosabb kavicsos úton is rohadtul kell figyelni arra, hogy akár egy 80-100-as tempót simán tudsz menni, de azért egy nagyobb szikla, nagyobb kő azért az rendesen odaver neki, és nem tudja a futómű ledolgozni. Se a gumi nem alkalmas arra igazából, hogy te utcai gumival terepen száguldozzál, és ugyanazt a gyorsulási, lassulási, kanyarodási képességet kapd egy utcai túrendőrű utcai gumival, tehát csak így lightiba el lehet vele menni. A tesztben látható motorhoz a motul.hu olajkeresője az 5100 10V40-es technoszintetikus motorolajat ajánlja. A motorodhoz való Motul termékeket megtalálod a motul.hu weboldalon, használd az olajkeresőt!